A 80 éve történt Don Kanyari tragédia áldozataira emlékeztek tegnap Marosvásárhelyen. Az Erdélyi Magyar Közművelődési Egyesület Maros megyei szervezete és a Marosvásárhelyi 23. hagyományőrző csoport szervezésében a római katolikus temetőben gyűltek össze egy gyertyát gyújtani és közösen imádkozni. 1943. január 12-én kezdődött a II. Világháborúban a szovjet vörös hadsereg támadása a Donkanyarban, amelynek következtében a 250 ezer fős II. Magyar Hadsereg kötelékéhez tartozó honvédek és munkásszolgálatosok közül mintegy 125-130 ezeren estek el, sebesültek meg, vagy estek fogságba. Az áldozatok között volt több ezer erdélyi katona is. Ennek 80. évfordulójáról emlékeztek meg csütörtökön a Marosvásárhelyi római katolikus temetőben, a Dóni áldozatok emlékművénél gyertyagyújtással, koszorúzással és közös imával. Szent kötelességünk mindenkoron emlékezni a nemzet áldozatairól, jelen esetben a magyar nemzet egyik legtragikusabb eseményéről, a donkanyari katasztrófáról van szó, és ennek jegyében a 60. évfordulón 20 évvel ezelőtt legelső ízben megemlékeztünk, akkor még 7 túlélő is volt Maros megyéből, és sikerült 577 személyt, a nevét felkutatni, akik a megyéből megjárták a Donkanyart valamilyen szinten. Tekintettel a kerek évfordulóra a gyertyagyújtást követően a megemlékezést a Stúdium Hub konferencia termében folytatták, II. Világháborús hat történeti kiállítással és Vétesi Tamás Győzelem a felhők felett című könyvének bemutatásával. A cél az volt, hogy a donkanyari csatáknak a 80-es évfordulájára ne csak egy előadás sorozat legyen, ami itt Vásárhelyen kezdődik, folytatódik Kolozsváron, Udvarhelyen, majd Csíkszeredába, hanem hogy az emberekkel minél jobban érzékeltessük azt, hogy mit éltek annak idén át a katonák ezen a kietlen zortájon, több mint mínusz 20 vagy akár 30 fokban is. Hozzátette, a cél, hogy a tárgyaknak végleges kiállító helyet találjanak. A gyűjtés most is folyik, szívesen fogadják az emléktárgyakat, amelyeket szeretnének megmenteni a jövő nemzedéke számára.